Hallod? Nyavába csinálom a videót, hívnak, felveszem, Györfi Pál. Sziasztok! Tudom, sokkal gyakrabban és több videót is ígértem. A helyzet az, hogy én most május-június végén végeznék a fotós OK-s képzésemmel, és végre elkezdhetnék fotósként dolgozni. Viszont a helyzet az, hogy ez az alig emlegetett, soha nem hallottunk még róla koronavírus, ez nekem is rendesen keresztbe húzta a számításaimat. Eddig tanultam rá, és azért kevesebb időm volt, úgy gondoltam, hogy nem fér bele a videózás, és majd utána lesz, de hát most én is önkéntes karanténban vagyok, mint sokan mások, próbálok felelősségteljesnek lenni, és hát a helyzet az, hogy rájöttem, hogy igazából most jelenleg belefér a tanulás és az egyéb dolgok mellett, hogy azért gyártsak videót, úgyhogy várható több is. És én azt mondom, hogy vágjunk is bele, egyből az általatok talán legtöbbet kért videóval kezdeném. Azt a képet fogjuk megszerkeszteni, amit a videóra kattintva már láthattatok. Egyébként közben a Lightroom-ba ugorva 1.400-on készült, ISO 2000-rel, egy 35 mm-es Sigma objektíven, aminek a legnagyobb fényértéke az 1.4, és én ezt is használtam. Tök jó, hogy a Sonyra is gyárt a Sigma, mert nagyon jó objektívek ezek. Úgyhogy egyébként ezt az objektívet rengeteget használom, és az egyik kedvencem, főleg este, mert nagyon fényerős. Az első, amit mindenképpen teszünk, hogy a temperature-t levisszük nullára, magyarul nagyon kékké tesszük a képet, de ezt később majd korrigálni fogjuk. A következő a tint, vagyis hát a zöld és a lilás árnyalat beállítása, amit eltolunk egy ilyen érték körülre. Az expozíciót nem szoktam bántani, a kontraszt az nekem jellemzően 40-re föl szoktam tenni, és ez majdnem minden képemre igaz, úgyhogy ezt a számot már így fejből is mondhatom. A highlights és a shadows, vagyis a csúcsfények és az árnyékok, az az én képeim esetében szinte kizárólag 0 és 100. Ergo ezáltal a legvilágosabb pontokat visszahúztuk, és a legsötétebbeket pedig kivilágosítottuk a lehetséges maximumra. A fehéret és a feketét én ehhez szoktam állítani, ez most jelen esetünkben legyen egy ilyen körülbelül, és a feketét is felfele fogom tolni, mert a kép alapvetően sötét, mondjuk ide. Ez így már alakul, a színek még nem az igaziak, de mindjárt korrigáljuk. Texture, Clarity és Dehaze, én ezt nem bántom. Vibrance és Saturation, igazából egyiket sem szoktam nagyon drasztikusan megemelni, vagy egyáltalán nem bántom, én de most egy 4-est, de meg egy icipici, mondjuk egy 5-öst mondanék. A legfontosabb és legijesztőbb a képszerkesztésben, az többnyire az úgynevezett görbék. Ebből van egy, ami általánosságban van piros, zöld és kék. Én most csak az általánosságban lévőről beszélnék. A legsötétebb pontokat a bal alsó sarok, a legvilágosabb pontokat a jobb felső sarok jelöli. Ezekre el lehet úgynevezett kontrollpontokat helyezni, és hogyha megnézitek, akkor ezeket a területeket, ez a histogram jelöli, hogy hol mennyi van. Tehát ezek itt a sötét területek, ezek itt a világos területek. Ahogy látszik, ez egy esti kép, ergo itt a világos területekben szinte semmi nincsen, maximum ennek a lámpának a fénye. Úgyhogy ezeket állítva, igazából ezen olyan nagyon nagy magyarázat nincsen, ez tényleg kigyakorlás, olyan mint a színek, olyan nagyon sok mindent nem lehet róla tanítani. A legtipikusabb, amit szoktak, az az S görbe, tehát úgy néznek ki ezek a pontokat összekötő vonalak, mint hogyha egy S betűt formálnánk. Rendben, én ezzel most egy kicsit elszórakozok.
Jó, a következő dolog, amit megteszünk, az a radiálfilternek, illetve ennek a... Nem is, elég is lesz csak a radiálfilter. Ez gyakorlatilag ugye, most nyomok egy O betűt, hogy lássátok, a Clarity-t eltüntetem, bocsánat. Így lesz a jó. Tehát rakunk ide egy ilyen szűrőt, és látjátok, ez mutatja, ezt tudom forgatni, ugye meg bármit tudok vele tenni. Mondjuk így, vagy így. Ez mutatja, hogy pontosan itt mi van kijelölve. Újabb óval ezzel is tüntethető, én ezt az egész képen áthúzom. És csak a blacket följebb viszem. Ezt én a képeim nagy részében meg szoktam tenni, egy ilyen tök jó hatást kölcsönöz neki, apró változtatás, de szerintem tök hasznos. Mondjuk ide. Ezt most eltüntetem. Akkor így néz ki, hogyha pedig visszateszem, akkor meg így. Következő lépésben, amit úgy mindenképpen meg szoktam tenni, az, hogy a betont a 100% Clarity-vel ugyanúgy van kifestem. Ez úgy néz ki, hogy... De ide egyébként azt hiszem dupla is el fog férni. Nagyon picit az autóra is megy, de az most nem befolyásol semmit. Hogy kiteszünk ide egy ilyet. És ahogy láthatjátok, a fényes még fényesebb lett, illetve az egész jobban kirajzolódik, tehát így nézünk ki nélküle, és így nézünk ki vele. Tehát sokkal, de sokkal jobban néz ki, szerintem legalábbis így, ez egy tök jó trükk, vagy praktika. Olyannyira, hogy én ezt most még meg is duplázom. Ahogy látható, gyakorlatilag a betonunk az fényesebb lett. És nagyjából ennyi is. Tehát gyakorlatilag megjöttünk, lehet a képet exportálni, és igazából kész is. Viszont ugye én nektek egy padding shotot ígértem, úgyhogy nyissuk meg a Photoshopban. Megvárjuk, amíg szépen megnyílik. Nyomtam egy PC-n Ctrl, Mac-en Command J betűt, ezzel létrejött egy újabb réteg, amire rátesszük az életlenítés bemozdulás effektet. Nekünk 0 fok kell, és igazából én egy brutál padding shotot szeretnék, tehát ezt így le is okézhatjuk. Erre a kis, hát szerintem fényképezőgép jellegű ikonra, de legalábbis egy négyzetben, pontosabban egy téglalapban egy körre rákattintva hozzáadunk egy úgynevezett rétegmaszkot, megnyomjuk a B betűt, vagy kiválasztjuk az ecsetet. Az fontos, hogy a rétegmaszkon álljatok, és a színt azt meg kell cserélni, ugyanis most át fogjuk festeni, fehérre festve az nem jó, mert fehérre fehéret festeni nem jó. Ha oda kattintasz, akkor meg tudod cserélni, vagy nyomsz egy X gombot, ezt jobban ajánlom. És úgy átváltunk feketére, és feketével át tudom ezt gyönyörűen festeni. Még egyszer fontos, hogy ezen a rétegmaszkon álljatok. És ahogy elkezdem festeni, már bújik is elő az autó. Ennyi lett volna a videó, remélem hasznos volt és tetszett. Hogyha így volt, akkor dobjatok rá egy lájkot, vagy iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem tettétek volna. Tudjátok, ezzel segítitek a munkámat. Remélhetőleg most már tényleg rendszeresen lesz tartalom. Ne felejtjétek, hogy mindenképp egy másik történet, és találkozunk a következőben. Sziasztok!